Sziasztok! Én Hanna vagyok, és ez a... mi ez? A Hunger Games második, vagyis első része egyedül, első része egyedül, és az ott mit csinált? Igen. És most benn van nekem a Fateful Resource Pack, úgyhogy ezért ilyen felbontásos. És én egyből el fogok arra futni. Vagy arra. Kértem csomagot, mint ahogy láthattátok, és most Buksika nincs velem, sajnos, úgyhogy nincs. Na, úgyhogy... Tan is megtanítod, hogy kell összetudni. Na, akkor játszadjunk. Anyukám beleszól. Na nem, Bele. nem A leves nem probléma. viszed ki, miután ettél? Így is jó lesz. Jó lesz? Anyukám nem tudja, mit beszél most. Úgyhogy... Azt sem tudja, hogy én most játszok, meg hogy mit csinálok, úgyhogy... Na, mindegy. De, na, nincs még, ott van egy chest, jól kiszemeltük. Pedig nincs nagy szemünk, és ott láttam, mintha egy ember. Na, még egy ilyen, mert tudnánk csinálni. Mi az? Kardot. Gyémánt kardot. És egy pár résszel ezelőtt a vaskart helyett, a vaskart helyett igen kőkardot mondtam. Meg lehet tapsolni. Furcsák ezek a fák. Na de ott van egy faluszerű sír. Fussunk oda. 2 percet megy a felvétel. Doghouse. De nekem abba kéne valahogy belekukkantani. Na hát oda én nem fogok olyan kérni. Nem baj. Nincs egy dugi hely. Szerintem nem lesz. Nincs. Oké, akkor nincs. Nincs olyan tetején. Nincs, de ott van. De halkan beszélek, és nem fog hallatszani a videóba. Húha. Na akkor menjünk be a házba. Most felveszem a hangerőmet. Mi van? Most egy picit hangosabban fogok beszélni. És hogyha jól láttam, ott volt egy gyerek. Ti láttátok? Remélem, igen. Remélem, hogy láttátok. Ha nekem egy ilyen szarkardom van, és ott jönnek a másik kardon, úgyhogy innen futi. Ennek utána nem. Jaj, jön egy jobb kard. Segítsetek! Egyébként majd kommentbe írjátok meg, hogy mit játszottak Beával, amit lehet ketten. És futi, nincs semmi. De van. És persze nem az, ami nekem kellene. Na hát az nem csinált semmit. Azért hallgattam el, hogy hallgassam, nem? Ez szól piszton. Na, itt. Nincs. Ma azt hittem, hogy ott is lesz, na nem baj. Következő ház. Itt meccs van. Én itt nagy nyugodtan. Jó, én nem nagy nyugodtan! Beszélek és... basszus, hogy megijedtem. És én ezzel hogy fogok szembeszállni? Egy ütésben megöl, mondom. Na még én felveszek itt egy kis videó, még egy rész ebből. És utána, na azok teszi. Mondom be. És nem tudok belépni. Persze, hogy nem. Na igaz, mert 8-an vannak, oké. Akkor keressünk egy olyat, amiben pont, hogy be tudom menni. Na, ide. Jó, és kezdődik hamarosan. Na, hol vagyunk? Ezen a pályán őszintén megmondom, még nem játszottam. Na, picit hülyéskedett az egerem. Na,
Jó. Várjuk a csodát. Megint halkan beszélek. Na nem baj, hogy is fogjátok hallgatni. Hallani. Nem hallgatni, hallani. Az anyukám most megy valahova, de nem tudom hova, nem is nagyon érdekel most. Ó, ott látom. Pont ezt mondta. Hát gyere! Víz alatti búvárkodás nem olyan jó. Gyorsan feljöttünk, és kibújunk. Ha. Kiléptem. És valahova gyorsan elfutunk. Ezért. Na, ott van két ága. Remélem nem követtek. Na, ha követnek én itt elállok. Ezt is. Na, hogy? Ez az. Hogy felpattantam, láttátok? Jó, akkor ezek már nem olyan fontos cuccok. Ez meg igen. Bocsánat a bippenésért, ne nézzétek meg a ti telefonotokat, mert az enyém volt. Jó. Na, spuri. Jó van, feltöltött valaki videót. Nem érdekez ki. Valaki. Jó. Itt valaki iszik. Nem. Valaki iszik. Hallom, hogy iszik valaki. Valaki nagyon iszik. Valaki részeges. Haha, poén. No, az nem volt. Miért volt poén? Nem tudom. Hát oda nem lehet. Pedig azt hittem, ha már 7 percnél tartunk. Úgyhogy itt megöletem valamit. Megölettük. És akkor... Sziasztok, én Hanna voltam, és ez volt a Hunger Games Hanna kiadás első része. Sziasztok! Várjatok! Sziasztok!